Halihó, sziasztok, üdvözlet mindenkinek, köszöntelek benneteket a csatornámon. Folytatódik a FogGem TR9178-as labortápnak a vizsgálata. Mint látjátok, egy kis hiányosság tapasztalható itt az előlapján, ugyanis a beakadt műszert, azt ide kivettem az asztalra, és szét is bontottam részlegesen. Megszabadítottam az előlaptól, kicsavartam a rögzítőcsavarokat, és kihúztam a fekete műanyagházból. És megpróbálom nektek megmutatni azt, hogy erre pontosan miért is volt szükség. Egy pillanat, hogyha látjátok, akkor ott látható a lengőtekercs, és mellette az ezüstös fémes részen ilyen, hát hogy is mondjam, tehát rohadás látható, korrózió nyomai, ilyen barnás pöttyök, foltok. Emiatt sajnos a műszer az néha-néha megakad, és a teljes mutatóúton nem megy végig. Úgyhogy ennek köszönhetően hát vagy valahogy ki kell pucolnom onnan azt a korróziót, vagy meg kell próbálni valamilyen tisztító folyadékkal nagyjából kimosni és megjáratni a lengőtekercset, hogy kapirgálja le ott maga körül ezt a dzsuvát, vagy ha ez nem sikerülne, akkor egy másik műszert kell szereznem. Jelenleg itt áll ennek a labortápegységnek a javítása. Apróságokkal azért sikerült haladni, mutatom nektek, tehát kondicsere itt, kondicsere ott, itt az elkók le lettek cserélve, azt mondja, hogy ott fönt az elkók le lettek cserélve, ez az elkó le lett cserélve, ez az elkó is ott le lett cserélve. Nagyjából elkezdtem kitakarítani belül a tápegységet, úgyhogy remélhetően hamarosan egy éles tesztre is sort keríthetek. Hát jelenleg itt állunk, most egy kicsit rápihenek erre a műszer kérdésre, ugyanis ezt mindenféleképpen nyugodtan, kipihenten és átgondoltam szeretném kivitelezni, legalábbis akkor nekiállni, amikor nincsenek egyéb feladataim, mert ide nagyon nagy koncentráció, kézügyesség és, mint mondtam, türelem szükséges. No, ennyit most a TR9178-as labortápról, köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, nézzétek meg a többit is a csatornán, iratkozzatok fel, így mindig kaptok értesítést arról, hogyha valami új dolgot feltöltök. Legyen szép napotok, sziasztok!